csodálatos emlékművektől az egetostromló templomokig, a valaha volt civilizációk számtalan bizonyítékát nyújtják dicsőséges múltjuknak. Az ősi kövek nem siettek felfedni titkaikat. Az idő múlása által eltemetett, valaha virágzó élet bizonyítékait. A történelem tudomány fejlődésével azonban ma már alapos bepillantást nyerhetünk a múltba. Az újabb kutatások lehetővé teszik, hogy századok távolából is visszatekinthessünk eme egykor virágzó társadalmakra, és életre kelthessük azokat. Életre kelt ókori világ. Minden ember a halhatatlanságról álmodik. Vágyunk arra, hogy nevünk, tetteink, vagy leginkább a lelkünk a sír után is tovább éljen. Ez alól a régi korok emberei sem voltak kivételek. Amint hatalmuk csúcsára értek, rögtön hozzáláttak, hogy biztosítsák dicsőségük tovább élését. A világ legnagyszerűbb építményei, a múlt legérdekfeszítőbb történetei épp a halhatatlanság kereséséből fakadtak. Ahogy azonban a történelem oly sokszor megmutatta, a dolgok ritkán alakultak úgy, ahogy azt az emberek, legyenek bár gazdagok és hatalmasok, eltervezték. A halhatatlanság keresése. ...1860-ban a francia zoológus Henri Mau kutatóexpedíción volt Siamban. Habár szenvedélyesen kutatta a rovarok életét, az erdő mélyén rejtőzködő romokról szóló szóbeszéd arra késztette, hogy felfedező útra induljon. Kíváncsisága végül elvezette az ősi világok valaha látott legkülönlegesebb emlékéhez. Ankor lélegzetelállító látványa tárult a szem elé. Mau néhány romos falra számított. Arról nem is álmodott, hogy ilyesmit talál. Alig akarta elhinni, hogy ekkora csodára bukkant. Tornyokat látott, folyosókat, kerengőket, mind-mind tele aprólékos faragásokkal. Maut teljesen magával ragadta a látvány. Ezt írta a naplójába. Nem találok szavakat, amelyekkel leírhatnám ezt a világban párját ritkító műalkotást. Miféle keleti Michelangelo volt képes ilyesmit létrehozni? Ki volt ez a keleti Michelangelo, és mi volt ez a csodás építmény? A rejtvény megoldása a következő század régészeire és történészeire várt. Az elképesztő tényekre hamarosan kezdett fény derülni. Az épület együttes 500 holdnyi területet foglalt el, és 200 méter széles, elegáns vizesárok vette körül. A gazdagon díszített épület homokkőből készült, amely a közeli Kulenhegyről származott. Az együttes építése nagyjából 40 évig tarthatott. A falakba elképesztő mennyiségű 5 millió tonnányi követ építettek be. De maradt még kérdés. Az ankori romok eredeti funkcióját és építőjének személyét még mindig homály fette. Amikor Henri Mau a lapjában publikálta feljegyzéseit és rajzait, Ankor egy csapásra világszenzációvá vált.
nyugaton hatalmas kíváncsiság ébredt az ismeretlen építtető iránt. Akkoriban szinte semmit sem tudtak e világrész lakóiról és történelméről. A változás azonban a levegőben lógott. Számos kutató ásta bele magát a több száz évvel azelőtt Angkorban élt ősi Khmer közösség történetébe. Kiderült, hogy a Khmerek egy szigorú hierarchia alapján működő társadalomban éltek. Az Angkorban végzett első régészeti kutatások közel 100 éven át zajlottak. Elsőként az írásos ábrákat gyűjtötték össze, amelyek kulcsfontosságúak voltak, hiszen ezek leírást jelentettek. A leírásokból pedig kiolvasható, hogy kik voltak a királyok, mikor uralkodtak, mi mindent hoztak létre. A leírásokból megtudhatták, hogyan követték egymást a dinasztiák Angkorban. A falakat borító aprólékos domborművek a csaknem 1000 évvel azelőtt ott élt emberek mindennapi életébe engedtek be pillantást. Az addig ismeretlen ősi Khmer nép Angkor művészeinek keze által szinte életre kelt. Az általuk festett kép szerint ez egy a földművesekből és kézművesekből álló társadalom volt, amelyet a mindenható király és udvara irányított. Az ősi Khmer társadalomban az ügyes kőfaragók fontos és megbecsült munkaerőnek számítottak. Angkorban a legjobbakat választották ki közülük arra, hogy a belső díszítéseken megörökítsék az uralkodó és a királyi udvar életét. Sok száz évvel később az ő munkájuk tette lehetővé, hogy a királyok nevéről és történetéről a modern kor tudomást szerezhessen. A király neve II. Szúrjavarman volt. 1113-tól 1150-ig uralkodott a Khmerek felett. Az ő víziói vezettek el Angkor létrehozásához. Ő volt tehát Kelet Michelangelója. De a fő kérdés megválaszolatlan maradt. Milyen célból épült Angkor? A feleletet maguk a falak és a kerengők sugallják. Az itt található ábrázolások vallási tartalmúak. És bár Angkor messze van Indiától, ezek meglepő módon mégis határozott hindu hatást mutatnak. De valami más, még erősebb bizonyítékul szolgál a hindu hatásra. A légi felvétel jól mutatja, hogy az alaprajzi elrendezés nyugat felé nyitott, ami csakis Visnura, a hindu istenre utalhat. Felülről nézve egyértelmű, hogy az alaprajz valójában kozmikus ábra. Az 5 kúp alakú torony elrendezése világosan utal a hindu istenek lakhelyéül szolgáló szent hegy, a Meru 5 csúcsára. Az alaprajzi szerkezet legfontosabb jellemzője, hogy úgy is tekinthetjük, mintha a mennyország kőbe faragott mása volna. Egy földi túlvilág. A hindu hit szerint ez az 5 hegycsúcsot magába foglaló Meru hegy volt. És ahogy Angkorra tekintünk, látjuk az 5 csúcsot. Ezek kőből vannak, de egykor aranyborításuk lehetett. Képzeljük csak el, 5 ragyogó csúcs a város felett. Szóval ez az egész tulajdonképpen egy földi mennyországot jelképez. Angkor nem város volt, nem is palota, ahogy a nyugatiak először vélték, hanem a hindu istennek, Visnunak szentelt templom. II. Szúrjavarman király megalkotta a mennyország tükörképét, az istenek földi otthonát, egy mélyen vallási tartalmú mesterművet.
Az indiai kereskedők nem csak áruikat hozták magukkal keletre, hanem a vallásukat is, amely óriási hatással volt az 1000 mérföldre fekvő Angkorra. De Szúrjavarmán láthatóan hiteles hinduizmus ábrázolásába egyedülállóan Khmer elemek is keveredtek. Az Angkor szentély nem csupán templom volt, megalkotójának dicsőségét is hirdette. Szúrjavarmán volt a király, de ugyanakkor kulcsfontosságú szerepet játszott a birodalom vallási életében is. Egyedül rajta keresztül vezetett az út az istenekhez, ő volt feléjük a szent közvetítő. Az ábrázolások is bizonyítják a király közvetítő szerepét. A kapcsolatot valósnak, fizikainak képzelték el. Egy legendából megtudhatjuk, hogy hitük szerint hogyan jött létre egy ilyen találkozás. A király minden éjjel bevonult a királyi kápolna legszentebb termébe. Itt meglátogatta őt egy női alakba bújt túlvilági szellem, aki táncot lejtett előtte. Majd elcsábította. A király szerepe nyilvánvalóan különleges volt. És Charles Higham kutatásai megmutatták mennyire. A királlyal kapcsolatban elsősorban azt kell tudnunk, hogy igen egyszerűen állt hozzá ehhez a kérdéshez. Földi istennek tartotta magát, aki a halála után az égi istenek közt él majd tovább. És ez szánt a nyughelyéül. Itt szándékozott átköltözni egy új dimenzióba és örök életet élni a mennyországban. Angkor nem csupán a mennyország földi mása volt. Szúrjavarmán nagyságát is hivatott volt hirdetni. És megmutatni azt a jövőt, ami rá, mint halhatatlan istenre vár. Az, hogy a khmerek mélyen hittek királyuk isten mi voltában, megmagyarázza, hogy hogyan jöhetett létre Angkor. De honnan származik ez a különös vallási rendszer? Honnan ered az Isten királyság hite? Jól megfigyelhető az a folyamat, amely során egy helyi, nem túl jelentős vezető elkezd kisebb közösségek fölébe kerekedni. Aztán közülük néhányan egész jelentősek kiválnak, és rájönnek, hogy ha valahogy kapcsolatba hozzák magukat az istenekkel, ezáltal sokkal magasabbra juthatnak. És persze, minél magasabbra jutnak, annál könnyebb fenntartani a hatalmat, és még magasabbra jutni. Az ősi khmer közösségek életében a korai hindu templomok központi szerepet foglaltak el. A hívők szellemi enyhülésért mentek a templomba, amelynek elnyeréséhez nem csak imára, hanem bőséges étel és termény áldozatra is szükség volt. A parasztok által megtermelt többletjavak a templomokban a túlvilágba szóló belépővé változtak. Az ajándékokat az istenek nevében a papok vették át, akik így gyorsan komoly vagyonra tettek szert. A templomok bizonyos értelemben bankokká váltak. Ezek szinte már egyfajta gazdasági szervezetként működtek. A templomoktól pénzt lehetett kölcsönözni, a javak felajánlása által pedig komoly érdemeket szerezhetett magának az adakozó. A templomokat irányító személyek, a papok vagy a papkirály nélkülözhetetlen elemévé váltak a kora angkori civilizációnak. A népszerűbb templomok jelentős vagyonhoz és hatalomhoz jutottak. Aki ezeket irányította, az a helyi gazdaságot is uralta. Ez a hatalom fokozatosan egyetlen pap kezébe került, aki később maga lett a király, így az ő személyében összpontosult a földi hatalom és a szellemi tisztaság. Az idők múltával az eredetileg szent közbenjárónak látott királyt, magát is istennek hitték. Második Szúrjavarman idejére már minden királynak tett szolgálat, isteni szolgálatnak számított. Angkor építése is szent áldozat volt minden egyes építőmester és munkás részéről,
És így második Szúrjavarman Isten mi voltának megerősítése is egyben. Az emberek, akik a rizsföldeken görnyedtek a tűző napon, amikor felnéztek munka közben, meglátták a magasba nyúló aranytornyokat, és eltöltötte őket az az érzés, hogy azzal az adománnyal, amivel a királyt eltartják, maguk is érdemeket szereznek a túlvilági élet elnyeréséhez. Ezért volt olyan fontos a király Isten mi voltának súlykolása. Ez nem csak gazdagsághoz és hatalomhoz juttatta a királyt, de azt is lehetővé tette, hogy az alattvalók ellenkezés nélkül önként vegyenek részt az ankornak nevezett mestermű létrehozásában. A király isteni mi voltába vetett hit nélkül egy ilyen terv nem valósulhatott volna meg, mi pedig nem is tudnánk a kmerekről. Az építészet megfagyott energia. Ankorban hatalmas mennyiségű megfagyott energiát láthatunk, ami a nyugatot arról értesítette, hogy létezett itt egy figyelemreméltó társadalom, amelynek a létét talán senki sem feltételezte, és amelynek képe a régészek kutatásai nyomán fokról fokra bontakozik ki előttünk. A társadalom, amely Ankort létrehozta, hitt a halál utáni életben. És ez a földművesben és királyban egyaránt mélyen gyökerező hit valóban meghozta a halhatatlanságot, bár talán nem az általuk remélt formában. Az erdők sűrűjéből kiemelkedő művük több ezer év múltán hozta el kultúrájukat a régmúltból a jelenbe. Halhatatlanság keresésének leghíresebb példái az ősi Egyiptomban találhatók. A gízai piramisok a régi egyiptomiak túlvilági élet utáni sóvárgásának ikonjaivá váltak. Hatalmas és szilárd, 4000 évet túlélő szimbólumok. Ezek a piramisok nem csupán sírok. Az egyiptomiak számára ezek az örök életbe vetett hit részei. Az a gondolat, hogy az élet folytatódik a halál után, az egyiptomi vallás alappillére volt. Valahogy úgy lehetett, hogy annyira szerettek élni, hogy biztosak akartak lenni az élet örökké valóságában. A túlvilági életre gondosan felkészültek. Az egyiptomiak úgy gondolták, hogy a testre ott is szükségük lesz, ezért fontos, hogy megőrizzék. Balzsamozási technikájuk olyan kifinomult volt, hogy az egyiptomi mumiák 4000 év múltán is felismerhetők. Az eljárás hosszadalmas és költséges volt, de ha valaki megengedhette magának, megérte az árát. Azok, akik kellőképpen felkészültek, abban bíztak, hogy ez a sír számukra nem a végső nyughely. A számos sír mindegyike, a legkisebbektől a legnagyobbakig, egy-egy varázslatos gépezet volt, amely e világból a következőbe szállította át a halottakat. Az elhunyt mellé odahelyeztek mindent, amire az örökké valóság felé vezető úton szüksége lehetett. Ételt, italt, kedvenc ruháit és játékait. A királyi sírokat a vagyon és a hatalom összes jelképével ellátták. A sírok pompás építmények voltak. Ez azonban kétélű dolog volt. A zseniális álfalak, álajtók és csapdák ellenére a sírrablók megtalálták a módját e sírok kifosztásának. A sírhelyet felforgatták, az értéktárgyakat elvitték,
a gondosan megmunkált koporsót összetörték, és a néhai fáraóból csak egy halomcsont maradt. Miután a sírok személyes tartalma semmivé lett, e gazdag és hatalmas emberek története szerte foszlott. Azok a használati tárgyak, képek és feliratok, amelyek túlélték a fosztogatást, alig mondanak valamit a halottról. Ezek az egyiptomi nemességnek csak a legszebb oldalát mutatják be. A falakon lévő képek hivatalos portrék, amelyek igen hasonlóak és hízelgőek. A tetteikről megtudunk valamit, de róluk magukról semmit. Egyiküknek azonban egészen más sors jutott. Ő volt az eltitkolt fáraó. A király, akit nemhogy nem dicsőítettek, de még a történelemből is kihagytak. Mégis róla tudunk a legtöbbet. Ő volt Echnaton. A létezésére utaló első nyom 1922-ben került elő, amikor a modern egyiptológia fordulópontjaként Howard Carter felfedezte az alig ismert fáraó Tutanhamon érintetlen sírját. Tutanhamon sírja elkerülte a sírrablók dúlását. Belsejében addig soha nem látott, csodálatos temetkezési tárgyakra bukkant. A lelet tele volt a történészek által annyira vágyott információkkal, de egy hosszú időre munkát adó rejtvényt is tartalmazott. Ez is királyi sír volt, de semmi egyéb. Mintha Tutanhamont különös sietséggel bocsátották volna útjára. A köré halmozott tárgyak között hieroglif táblákat talált. Az egyiken Tutanhamon királyi családfája volt látható, amely szerint apját Echnatonnak hívták. A történészek számára ez újdonság volt. Echnaton nyilvánvalóan fáraó volt, bár sehol nem történik róla említés. Ki volt Echnaton? Hogyan és miért tűnt el? És vajon összefügg-e mindez fia hanyag eltemetésével? Az egyiptológusok hozzáláttak a rejtély megoldásához, de csak fehér foltokat találtak. A szövegekből hosszú részek, teljes képek és ábrák hiányoztak. A hiányok kitöltése hosszadalmas munkának ígérkezett. Csupán a hieroglifák megfejtése után 30-40 évvel vetődött fel, hogy ez a kis kitöltött, vagyis ez a kis fehér folt a 18. dinasztia végével hozható kapcsolatba. Ettől fogva, amikor világossá vált, hogy Echnaton és kortársai hiányoznak a kronológiából, kezdett összeállni a kép. De az emlékezetből való eltávolítása igen hatékonynak bizonyult, mert igen sok időbe telt, mire mindenre fény derült. Echnatont kitörölték a történelemből. Vajon miért? A válaszra egy váratlan esemény nyomán derült fény. A Nílus völgyének vándorló homokja alól előbukkant egy addig ismeretlen város. Mint kiderült, ez Echnaton városa, Amarna volt. A fáraó oly gondosan eltitkolt létezése 3000 év után napvilágra került. Echnaton uralkodásának kezdete Théba templomának papjai számára kellemetlen hír volt. Echnatonnak és Nofertiti királynőnek határozott vallási elképzelései voltak, amelyek Egyiptomban mindenkit érintettek. Addig az egyiptomiak istenek egész sorát imádták,
De az új fáraó úgy döntött, hogy csak egynek hódolhatnak. Atonnak, a napistennek. Ez teljesen feje tetejére állította az addigi vallási rendszert, aminek a papok távolról sem örültek. A Karnak templomában talált feliratokon látható, hogy az egyiptomiak hosszú évszázadokon át tetszésük szerint imádhatták bármelyik istent. Eknaton egyisten hitre való áttérésével mindez megváltozott. Ráadásul azt is kinyilvánította, hogy az egyetlen kapcsolat Aton napisten és a hívők közt csak maga Eknaton lehet. Addig a papok voltak a közvetítők az istenek felé. Ez komoly hatalmat jelentett a számukra, néha még a fáraóénál is nagyobbat. De ennek egyik napról a másikra vége lett, hatalmuk egy csapásra semmivé vált. Akárcsak az egyszerű egyiptomiak, ők is elveszni látták hitük legfőbb alapját. A hétköznapi emberek számára ez tökéletesen elképesztő, teljesen váratlan valami lehetett, ami nyilván teljesen felkavarta őket. Addig mindenkinek megvoltak a saját istenei, és az, hogy ezentúl egyetlen istent kell imádniuk, ez valami egészen hihetetlen lehetett a számukra. És ez még csak a kezdet volt. Eknaton azt is elrendelte, hogy azonnal fogjanak bele egy új főváros felépítésébe, távol a tébai királyi palotától. Az építészek feladata egy olyan város létrehozása volt, amely a napistent és a király isteni mi voltát egyaránt dicsőíti. Még a királyi palotákat is úgy kellett megtervezniük, mintha templomok lennének. Mindent Eknaton és Nofertiti képmása díszített, akiket istenként ábrázoltak. Eknaton eltökélte, hogy olyan új várost hoz létre, amely teljes egészében az ő elképzeléseit tükrözi, és amelyet a napistennek szentel. Eknaton életét a napisten imádata határozta meg. Ő írta az egyik legszebbnek tartott ókori költeményt, a Himnusz Atonhoz címűt. Ó napisten! A fészkükből kirebbenő madarak a te dicsőségedre nyitják szárnyukat. Napisten! Te különleges! Hozzád nincs hasonló! Te, aki az eget a Nílusba helyezted, hogy hullámai eljussanak a legtávolabbi hegyekbe, és hogy áramlása életet adjon Egyiptom népének. A város feltárása során előkerült írásaiból egy családszerető, művész lelkű ember képe bontakozik ki, egy távolba tekintő, békés férfiúé. De egy egyiptomi fáraónak, politikusnak, államférfinak és hadvezérnek is kellett lennie, és ez sem volt Eknaton ellenére. Csak elvétve követte az uralkodói hagyományokat. Korlátozta a nyilvános ünnepeket és minden megmozdulást Aton dicsőítésének szentelt. Az erkélyen való megjelenés azelőtt népszerű esemény volt, ezt is beszüntette, bár néha Nofertitivel együtt aranynyakláncokat szórt a hívei közé. De ez kevés volt ahhoz, hogy megszerettesse magát. Népe nem kedvelte a mindent felforgató uralkodót. Nem osztották a napisten iránti rajongását, régi, ismerős isteneik elvesztését siratták. Sokan titokban tovább imádták a tiltott istenségeket. A hatalma által elszigetelt Eknaton ebből semmit sem vett észre, és ahogy Egyiptom kezdett hozzászokni az új rendhez, nem volt oka kételkedni annak örökké valóságában.
Fel sem merült benne, hogy mi történhet a halála után. Egyetlen fiú utódja, Tutanhamon, halálakor csupán 10 éves volt. A temetési szertartást Echnaton főudvarmestere, Áj vezényelte le a fiú gyámjaként. A visszájára fordított rendet minden felhajtás nélkül visszaállították. A főváros újra Théba lett, Amarnát 2 évtizeddel a megalapítása után kiürítették, az épületek néhány év alatt rommá lettek, és eltűntek a homoktengerben. Elérkezett a papok ideje. Visszaszerezték a hatalmukat, és visszatértek régi templomaikba, régi isteneikhez. De bosszújuk még nem volt teljes. A napisten minden ábrázolását eltávolították, és az Echnatonnal kapcsolatos összes utalást megsemmisítették. Halála után Echnaton senkivé vált. Mindent megtettek, hogy kitöröljék a történelemből, képét minden felületről eltávolították. Úgy tettek, mintha soha nem létezett volna. 3000 éven át úgy tűnt, hogy csak fehér foltok maradtak utána. Echnaton egyszerűen semmivé lett. Tutanhamon, Echnaton dinasztiájának utolsó sarja, 19 évesen meghalt, amikor is sietve eltemették. A vele kapcsolatos adatokat is eltüntették. Arra az Echnaton emlékét szorgalmasan semmivé tenni kívánó papok nem gondolhattak, hogy valamikor éppen ő lesz a legismertebb egyiptomi fáraó. A városa feltárása során előkerült emlékek egyedi személyiséggé tették. A papok a városát lerombolhatták, de az örökségét nem. Amarna romjai közül számtalan személyes irat és ábrázolás került elő. Még Echnaton külsejéről is hiánytalan és hibátlan képet sikerült kapni. Az ábrázolásokon Echnatonnak hosszú végtagjai voltak, és szokatlan formájú koponyája. Talán csak a kor művészeti stílusa miatt, de létezik egy másik magyarázat is. Az is felmerült, hogy Echnaton külseje azért volt ilyen, mert Marfan szindrómában szenvedett. Ez egy genetikai rendellenesség, amely azt jelenti, hogy a csontok furán növekednek, aminek lehet következménye az ábrázolásokon látható külső. A Marfan szindróma magyarázat lehet a fizikai megjelenésre. A szemre is kihathat, akár vakságot is okozhat. És valóban, a képeken sokszor, mintha a kezével tapogatna. Ha Marfan szindrómája volt, ez a napi mádatát is érthetővé teszi. Bármi is az igazság az egészségi állapotával kapcsolatban, az kétségtelen, hogy mindenhez a hagyományoktól eltérő módon nyúlt hozzá. Még a művészethez is, amely életszerűségével elrugaszkodott a szokásos egyiptomi stílustól. Személyesség és érzelmek jellemezték, ami egyedivé tette. Ahhoz képest, hogy addig a királyi családok nem csináltak mást, csak mereven álltak és imádták az isteneket, ez valami egészen más volt. Addig egy királyt legfeljebb abban a pózban ábrázoltak, ahogy ellenségére támadt. Amarnában nyoma sincs ennek a merevségnek, az ábrázolások jóval mozgalmasabbak. Ha mindezt a költeményeivel együtt tekintjük, olyan belső világ tárul elénk, amilyen más fáraónál nem fordult elő. Egy korát megelőző férfié, az egyetlen egyiptomi királyé, aki valódi egyéniség volt. Echnaton azért izgalmas a történészek számára, mert annyira eltér minden más uralkodótól. Mégsem volt hatással a jövőre. Halála után Egyiptom visszatért a régi rendhez, mintha ő és elképzelései nem is léteztek volna.
de Eknaton különös alakja nem tűnt el örökre. Bizonyos értelemben elnyerte a halhatatlanságot. Őt tartjuk a történelem első egyéniségének. Története azt mutatja, hogy amilyen nehéz kivívni egy helyet a történelemben, épp olyan nehéz azt semmissé tenni. A dicsőséges építmények tartós emlékművei lehetnek egy régmúlt társadalomnak, de kevésbé kézzel fogható örökség is hagyható a távoli jövő nemzedékeire. Egyes civilizációk inkább tetteikben maradtak fenn. Bár az ókori görögök sok, soha nem látott szépségű építményt hagytak ránk, máig tartó örökségük inkább az elméjük terméke, mint a kezüké. A görög filozófia mai gondolkodásunkban és világlátásunkban él tovább. Szavaik sűrűn tűnnek fel a nyugati nyelvekben. Homérosz, Platón, Szokratész és Arisztotelész elméletei ma is meghatározóak. Ám volt még egy görög találmány, amelynek hosszú utóélete kitalálóit is meglepte volna. Ez szélesebb tömegek körében tette a görögöket ismerté, mint bármi más, amit létrehoztak. És 3000 év múltán még mindig erről a leghíresebbek. Időszámításunk előtt 1000 körül nők egy csoportja gyűlt össze a Peloponészoszi félsziget egy távoli sarkában, hogy megünnepeljék a bőséges aratást. Az istenek szent hegyének lábánál táncoltak. A hely neve Olümpia volt. Négyszáz évvel később egy templomot emeltek itt Héra tiszteletére, aki Zeus felesége volt. Követői, akik valamennyien nők voltak, futóversenyeket rendeztek a tiszteletére. De alig 50 évvel teltével Olimpia teljesen megváltozott. Az ókori görögök legfontosabb spirituális központjává vált. Tucat szám épültek az új templomok, köztük a legjelentősebb, amelyet Zeusnak szenteltek. Ebben állt a világ 7 csodájának egyike, a 20 méter magas, elefántcsontból és aranyból készült Zeus szobor. A Héra tiszteletére rendezett női futóversenyek nyomán újfajta sportesemény kelt életre. A versenyeket még mindig az isteneknek szentelték, de kibővítették és rendszerbe foglalták. A résztvevők már férfiak voltak, akiket nagyszámú közönség figyelt. Így jött létre a világ első, de legtovább fennmaradó, nagy, szervezett sporteseménye, az olimpiai játékok. Több mint 2000 éven át, 4 évenként itt, az Olimposz lábánál rendezték meg a játékokat. Az olimpia már időszámításunk előtt 776-ban kiemelkedő eseménynek számított. A győztes atlétákat Görögország szerte lelkesen ünnepelték. Ha valaki olimpiában győzött, azzal élete végéig büszkélkedhetett. Feljegyzések szerint voltak olyanok is, akik egymást követő olimpiákon nyertek. És ha valaki egymás után 3-szor is nyert, akkor az már szó szerint félelmetes hírnévre tett szert. A játékoknak akkora fontosságot tulajdonítottak, hogy részletes feljegyzések maradtak fenn az összes győztesről. Ez a legrégebbi időrend szerinti lista a görög és a római világban. Az olimpia több volt szórakoztató sporteseménynél.
A helyzet az, hogy ha elvonatkoztatunk a mi olimpiai gyakorlatunktól, akkor feltűnik a dolog vallási oldala. Az atléták a versenyek előtt esküdtettek, fohászkodtak, áldozatot mutattak be az őket segítő isteneknek. A vallásos elemek túlmutattak egy versengést körülvevő szertartáson. Az esemény maga volt a szent áldozat. Nos, azt hiszem, a görög vallásnak az a legfontosabb jellemzője, hogy antropomorf, vagyis az isteneknek emberalakjuk van. És mivel emberalakjuk van, nekik az a kedves, ha az emberek fizikai teljesítő képességük maximumát nyújtják. A játékok szelleme szerint nem győzhetett az, aki nem kapott hozzá valamiféle isteni jóváhagyást. A görögök szerint a sport és a vallás elválaszthatatlan volt. Az atléták azért vettek részt az olimpián, hogy versenyezzenek és az isteneknek hódoljanak. Görögország minden városállamából érkeztek sportolók. Bár az olimpia a vallásban gyökerezett, maguk a versenyek nagyon is evilágiak, és néha igen veszélyesek voltak. A második hely semmit sem ért. A győztes viszont mindent elnyert. Nem csak a címet, hanem óriási megbecsülést a városállamban, ahol él. Ezt a megbecsülést akkor is megkapta, ha meghalt. És hát néha a gyorsabb út vezetett a dicsőséghez a halál által. Így aztán olimpiában sokszor valóban életre-halálra menő küzdelmek zajlottak. Nem minden verseny volt olyan veszélyes, mint a kocsihajtás, de mindegyik teljes odaadást követelt. És minél többször győzött az atléta, annál nagyobb volt rajta a nyomás. Failoszt tartották kora legnagyobb öt próbázójának. Híre messze tájakra is eljutott. A perzsa háború hősének meg kellett őriznie tiszteletet parancsoló státuszát, és olimpiai címét. Az eredményen sok minden múlott. A győzelem nem csak saját magának ígért dicsőséget, hanem hazájának, Krotonnak is. Hónapokon át keményen edzett a nagy eseményre. Failosz a bírók csalások miatt fürkész szeme előtt készült az utolsó, mindent eldöntő hajításra. Nyugodtan bízhatott magában. Méterekkel volt képes messzebbre hajítani a súlyos bronzdiszkoszt, mint bármelyik társa. De a legkisebb hiba is a címébe kerülhetett. A nagy nyomás ellenére ismét beállította a rekordját, és másodszor is biztosan győzött. Failosz díja egy egyszerű olajákból font koszorú volt, és az istenek láthatatlan elismerése. De mást is kiérdemelt. An Olympic victor. A győzteseknek szinte gondtalan, kényelmes élet járt. Bármit könnyedén elérhettek. És nem csupán ők maguk, hanem a közvetlen családjuk és az utódaik is. Vagyis meglehetősen sok kiváltságot kaptak a városállamtól, amelyet képviseltek. Például hatalmas mennyiségű olívaolajat, ami óriási értéket képviselt. Valószínűleg ez volt a leggyorsabb módja annak, hogy valakinek teljesen megváltozzon a társadalmi helyzete. A hazatérő olimpiai hősöket elhalmozták ajándékokkal. Kiváltságaik közé tartozott, hogy életük végéig a közköltségén étkezhettek, elsősorban ülhettek a teátrumokban, és adókedvezményt kaptak.
Az általuk képviselt városállam ezzel fejezte ki háláját és tiszteletét irántuk. A városállamoknak komoly érdekük fűződött bajnokuk győzelméhez. A játékoknak nem csupán vallási jelentőségük volt. Az olimpiai játékok alternatívát jelentettek a háborúkkal szemben is. Az ókori görögség ugyanis, mai fogalmaink szerint, nem egységes nemzet volt. Sok történész úgy tekint az olimpiákra, mint a görög lét lényegét kifejező eseményre. Az emberek különálló egységek, a városállamok képviselői. Közös a nyelvük, közös a vallásuk, és így tovább. De állandó küzdelemben állnak egymással, és nem egyszer más kívülálló népekkel is. Akárcsak az olimpia versenyzői. Az ellenségeskedésben minden polgárnak részt kellett vennie. Ez egyfajta állampolgári kötelességnek számított. Mivel a legtöbb küzdelem test-test ellen zajlott, a legfőbb követelmény az erő és az állóképesség volt. Az edzettséget rendkívül sokra tartották, mindenki ennek elérésére törekedett. Az ideális férfi, amint az a művészi alkotásokból is kitűnik, atléta alkatú volt, kisportolt, izmos testtel. Ezután nem meglepő, hogy az edzőterem a görögök találmánya. Az edzőterembe való járás elfogadottan a mindennapi élet része volt. Minden városban volt edzőterem, egy hatalmas, célszerűen kialakított épület együttes. Ez egyfajta közösségi találkozóhely volt. Aki tehette, naponta eljárt ide edzeni, fürdőzni, masszíroztatni. Az edzőtermek világos céllal épültek. A férfi test karbantartása céljából. Voltak benne fürdők, öltözők, sőt olyan terek is, ahol a sportolók olajjal kenhették be magukat. Az udvaron külön hely volt kijelölve birkózásra, súlyemelésre, gerelyhajításra és diszkoszvetésre. A különböző tevékenységek mind a csatában szükséges képességeket voltak hivatottak fejleszteni. A diszkoszvetés a pajzsot tartó kart erősítette. A gerelyhajítás a dárdavetés egy változata volt. A birkózással a test-test elleni harcra készültek fel. Ezek voltak az első olimpiai játékokon kialakult sportágok. Az olimpián a városállamok nem csupán atlétáik ügyességét bizonyíthatták, hanem a csatákban várható sikerüket is. A pályákon zajló sportesemények épp oly ádász küzdelmet hoztak, mint a katonai összecsapások. Egy olimpiai győzelem, mint egy előrevetítette egy esetleges csata kimenetelét. Így aztán, ha egy városállam különösen jól szerepelt a játékokon, ez egyfajta jelzés volt a többiek számára, hogy nem ajánlatos megtámadni azt a bizonyos államot. A görögök rájöttek, hogy a sportversenyeken erőszakmentesen, az egész sereg bevetése nélkül lebonyolíthatják hatalmi vetélkedésüket. Az olimpia, sőt a felkészülés idejére is fegyverszünetet hirdettek, ami lehetővé tette, hogy a városállamok minden erejükkel a versenyekre készülhessenek. Néhány történész szerint az olimpia arról szólt, hogy a görög városállamok az arénákban anélkül engedhessék ki a gőzt, hogy tömegesen ölnék meg egymást. Szerintem ez már maga is messze igazolta a játékok létét.
Jól ideillik a George Orwell alkotta kifejezés a lövöldözés nélküli háborúról. Az olimpia hosszú utat járt be azóta az első domboldalon lezajlott vetélkedés óta. Ma már nem a háború alternatívája, hanem a nemzetek versenyszellemének kifejeződése. A legnemesebb görög ideálok a hazaszeretet, a testkultúra és a kiválóság megtestesítője. Az olimpiai cím elnyerése még ma, 3000 év múltán is a legmegbecsültebb sportsikernek számít. A világ nemzetei 4 évente ma is összegyűlnek az olimpiai láng fényénél. Amikor a világ a versenyekre figyel, egyben az ősi Görögországra is emlékezik. Maguk a görögök sem láthatták előre, hogy az olimpiai játékok kitalálása lesz az ő legáltalánosabban elismert örökségük. Szinte minden civilizáció és birodalom vágyik valamiféle halhatatlanságra. Nem tudhatjuk, hogy ez spirituális értelemben sikerült-e nekik, de földi értelemben is bizonytalan az eredmény. Sokan hatalmas vagyont és energiát fektettek a keresésbe, de a jövő nem látható előre, és nem is irányítható. Mi emberek, a legnyomorultabbaktól a leghatalmasabbakig, mindnyájan a történelmi véletlenek kiszolgáltatottjai vagyunk. Narrátor Csankó Zoltán, szakértő Weisshár Attila, munkatársak Nagy Éva, Nagy Kálmán, Balog Mihály. A magyar változatot a Reader's Digest megbízásából a Balog Mihály stúdió készítette.